én megkapom a bizalmat, és megválasztanak erre a megtisztelő pozícióra, akkor két elsődleges feladatom lesz. Az egyik, hogy megvédjem az ügyvédi kamara tagjait az ügyfelektől származó olyan támadásoktól, amelyek mindenféle jogi alapot vagy tényszerűséget nélkülöznek. Nagyon régen Bárándi Gyuri bácsi még élt, és én abban az irodában kezdtem, és ő azt mondta, hogy Péterkén, figyelj ide, a legnagyobb ellenségünk a saját ügyfelünk, és ebben igazság vagyon. Dr. Zamácsnik Péter 1981-ben az ELTE Állam- és Jogtudományi Karán diplomázott. 1987-től a budapesti 13. kerületi ügyészségen vezetőhelyettes ügyész volt. 1993 óta ügyvéd, alapítója a Bárándi és Társai Ügyvédi Irodának. 2002 óta tulajdonos társa Zamácsnik Pósvei és Társai Ügyvédi Irodában. Tagja a Magyar Kriminológiai Társaságnak és a Jogi Szakvizsgabizottságnak. Zamácsnik Péter Horváth Lóránt vezető fegyelmi biztosaként indul a választáson. Az emberek, akik az ügyvédhez fordulnak, azok csodát várnak a legtöbb esetben, és hogyha a bíróság, ügyészség, rendőrség nem úgy dönt, most mindegy, hogy jól vagy rosszul, akkor kit hibáztatnak? Természetesen az ügyvédet. És ennek, hogy mondjam, az egyik formája ma, csak úgy, mint 1944-ben a feljelentők országában élünk, ma ez egy divat. Följelentük boldogtalant, az orvost, az ügyvédet, a könyvelőt, aki épp eszünkbe jut. Na most ezektől meg kell védeni a kamara tagjait. Tehát az egyik irány az egyértelmű, hogy kiszűrni azokat a megalapozatlan feljelentéseket, eljárásokat, ami azért van szép számmal. A másik, az viszont egyfajta szigort igényel, mert azért legyünk tárgyilagosak, és ne csapjuk be magunkat. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy az ügyvédi társadalomban is vannak olyan kollégák, akik vagy lazán veszik a szabályokat, és föl sem ismerik, hogy ezzel milyen kárt okoznak, vagy szándékosan kárt okoznak, és ezzel azt a bizalmi indexet csökkentik, ami az ügyvédi munka irányában kell, hogy legyen. Általában az igazságszolgáltatás irányában, de ezen belül az ügyvédi munka irányában is egy feltétlen bizalomnak kell lenni, hiszen azért jön hozzánk az ügyfél, mert valamit nem tud, szeretné használni a tudásunkat. Na most, hogyha ezzel valaki visszaél, és itt most nem csak a pénzügyi visszaélésekről, ugye letét és egyéb problémák beszélek, hanem úgy általában vagy trehányul végzi a munkáját, és ugye határidőt mulaszt, aminek azért jelentős jogkövetkezményei vannak. Azt gondolom, hogy akkor mind az egyéni, mind a generális prevenciónak meg kell jelennie a fegyelmi bizottság döntéseiben.